szivárvány szín a ruhám, bozzolál a fújjám. Hatalmat elkezdem, retegnő a kertekbe. Megít a naphajam, száz ügy szemmel néz a fal, hogy ha egyet liggantok, abból már sok botrány származott, hogy valakinek szép szeme van, de ilyesféle perpatvarról, ami Varga Júcsa szeme miatt történt, állítom, még a legöregebbek sem hallottak. Mert Varga Júcsát, ha valaki nem tudná, virágszeműnek nevezik, azért, mert gyönyörűségesen szép kék szeme van. No hát ebből lett a hadd el hadd, mert egy szép napon a karcsos isakvilág nem általotta azt mondani. Semmi kétség, Varga Júcsa szeme olyan, mint én. Ami igaz, igaz. A karcsos isakvilág igen szép. Senki szemének nem várna szégyenére, ha ráhasonlítanak. Nem is lett volna baj ebből a kijelentésből, ha nem hallja meg néhány másik virág. A fürdös gyöngyike fel is csattad mindjárt. Még hogy olyan, mint te, jobb, ha elhallgatsz a sápatag színeddel. Varga Júlcsa szeme olyan, mint én. Na lett erre riadalom zenemondnak. Rikortozott a tavaszi csillagvirág. Márpedig csak is tőlem kölcsönözte színét Varga Júlcsa szeme. Az igolya a hasát fogta mevettében. Még hogy azt képzelitek, és én? Az erdei gyöngyköles ellen lelilázta az ibolyát. Nem is kék vagy lila. Ha én lila vagyok, akkor úgy gondolom, hogy Júlcsa szeme is lila. Vegyétek tudomásul. Erre aztán elfogtott a búzavirág is. Ti mertek ezen vitatkozni? Nézzetek meg engem! Még szerencsé, hogy nem tudtak egymáshoz közelebb menni, mert biztos hajba kaptak volna. Különösen, amikor a közönséges búhóvirág is beleszólt a vitába. Na, ennek aztán nekiestek mind a hatan. Te mersz közbe szólni? Hiszen neked még a neved is közönséges. Az ám drágaságok, de még milyen közönséges? Rettenetesen közönséges. És ha az én nevem közönséges, akkor én már nem is hasonlítok Varga Júlcsa szemére. Hát mondhatom nektek, nincs annál csúnyább, mint amikor a virágok veszekednek. Gondolhatják, hogy kitett itt igazságot. Természetesen zsigafestő. Csütörtökön hibolya, pénteken
vasárnapra, mert titokban azt tetszett neki a legjobban.